És ez kibírja a rángatást is, hogyha megjelenne egy ács a kertedbe, és elkezdené rángatni, ez nem fog mozogni, ígérem. Na szóval így néz ki ez a mintadarab, kocsi beállónak a sarokkötése. Ezt szét fogjuk bontani, és akkor megnézzük, hogy ez hogy is készült. Most először ki fogjuk szedni a kötőgerendát, és az oszlopba csatlakozó karpántot. Először azt széjjel ütjük. Adjál neki! Kicsit ráfogok itt. Nagyon jó, ez is kijött. Nagyon jó. Itt van a csapfészek, amiben a karpán csatlakozik. Megnézzük a kötőgerendán is. A kötőgerendának a lapolása. A szelemennel így csatlakozik. Erről már volt videó. És akkor itt is egy csapfészek a karpántnak. És akkor a szelemen és az oszlop kapcsolata. Itt is egy karpánta, ezt is széjjel szedjük. Ha tudjuk. Oszlop tetején egy csap. Szelemenben csapfészek kialakítása. Ez így néz ki. És a karpánt. Ezt fogjuk most megnézni, hogy hogyan készítjük el. Tök egyszerűen. Amikor nem kell hozzá nagyon drága láncmarógép, vagy semmi bonyolultabb masina. Kerti kiülő vászszerkezet építése. Ott lesz a sablonunk, ezt közelebb lapózok. Ezt kell megnézni. Ez már szerepelt videóban ez a sablon. Most meg lett még egy kicsit rövidítve, hogy beférjen az asztalra. És bemutatjuk a karpántnak a kivágását. Egyszerűen. És gyorsan. Ezen a mintadarabon még láncmaróval készült el a csapfészek. Most az egyszerűség kedvéért egy ilyen Forstner fúróval, vagy dugózó fúróval, ki hogy ismeri, azzal fogjuk elkészíteni a csapfészket. A karpántok hosszát egy gérvágóval lecsaptuk egyformára, 45 fokba vágtuk a két végét. Fogjuk a kis Forstner fúrót, megmérjük, hogy mekkora átmérőjű a kütyű. as 30 mm széles, tehát 30 mm-es csapot fogunk ide készíteni a karpántnak a 45 fokba vágott végére. Ezt fogjuk most kirajzolni. Be fogjuk rajzolni a két karpántot, és a karpántra a csapok helyét, és egy kézikörfűre össze fogjuk kihasítani. Szép lesz. Szóval megközepeljük a karpántot, ez egy 7x15-ös anyag, gyalulva, ez olyan 7 cm széles most. Felrajzoljuk a közepét, aztán visszamérjük, aztán rámérjük a csapnak a szélességét, 15-15 mm-t visszarajzolunk. Azért mérjük 10-től, hogy egy pontosabb eredményt kapjunk. Úgyis elcseszünk utána a fűrészelés.
Azt is szépen összekötjük. Kicsit íves azért az anyag. Ez is ilyen maradék. Nagyon jó. Most meg fogjuk állapítani a csapnak a mélységét. Ezt 5 centire fogjuk felhúzni, a 45 fokos vágással párhuzamosan. És könnyű dolgunk van, mert 5 centi széles a derékszögnek az a szára. Ezt csak síkba tenni, és akkor végigrajzol. Jó, ugyanez a másik oldala. Jó. És akkor még a két élét is le kell derékszögelni. Kis derékszöggel. Ez az. És akkor ezt megismételjük most még 3-szor körbe az egészen. Szóval felrajzoltuk a karpántokat, körbe minden oldalon, a csapnak a helyét, szépen fel van jelölve, lerögzítjük a munkadarabot, és akkor kézi körfűrés segítségével fogjuk kivágni. Ha a rajzolással kész vagyunk, akkor vághatjuk is. És kész. Vagyis nem, mert még van egy alaj. Szóval kivágtuk a csapot, a szelement és az oszlopot beállítjuk derékszögbe, ez gyönyörűen felfekszik, majd átrajzoljuk a csapot, ezt is engedhetem. Rátesszük a karpántot, hozzáhúzzuk, alul is, felül is, és azt fogjuk átvetíteni a túloldalára. Szóval így néz ki a szerkezetünk elfektetve, csak egy kis sarokminta.